Üdvözlök mindenkit a 11. kerületből, a mai napon a Fehérvári út, Bartók Béla, Kelenföld, ezen a részen fogunk megnézni néhány építkezést. És itt volt ugye a hatalmas bontás, amit még télen mutattam. Ugye tavaly itt még ez végig be volt építve, berakom ismét Ogul utca nézetes képet. Egy tényleg óriási bontás volt innen a Fehérvári úttól egészen a Szerémi útig, azért az van szerintem innen egy fél kilométer. És most már kiderült, hogy mi fog ide épülni. A Revitál Park nevű lakópark fog itt épülni, és első ütemében 421 lakás fog épülni. Nyilván ennél szerintem majd sokkal több lesz, hiszen, mint mondtam, óriási ez a terület, látjátok is. És először 421 lakást árulnak. Már ki is van írva, úgyhogy tényleg nem túl nagy rejtély, hogy mi épül itt, de hát persze weboldaluk is van, ugye a revitálpark.hu, és a 421 lakásban most, amikor én ezt itt felveszem, akkor 188 lakás érhető még el, és hát elég drágák a lakások, talán a legolcsóbb 1,5 millió körül van, például 51 négyzetméter, 19 négyzetméteres erkéllyel 89 millió. Ezek a lakások egyébként hőszivattyúsok lesznek, napelem is lesz, zöldtető és nagy közösségi terek. És szinte nulla energiaigényű lakások. Láthatjátok, hogy az építkezés még nem nagyon megy, hiszen még csak most kezdenek bele. 2028. júniusában fogják átadni, tehát még 3 év. És így belegondolva milyen durva nem, hogy már csak 188 lakás érhető el a 421-ből, mikor még nyoma nincs az építkezésnek. Na de nézzük a következő projektet a Fehérvári út túloldalán. Át is jöttem az út túloldalára, ugye ott van a Revitál Park, és itt pedig egy 76 lakásos társasház épül, ezt is mutattam már múltkor. Ez ugye nagyrészt egy meglévő épület volt, itt ez az oldal, meg az a fele ott, ami új, és a középső része az pedig meg volt, ott olyan régi kis téglák is vannak, nem ezek az új modernek. Hát ez nem haladt túl gyorsan, de azért volt változás tél óta, meg valami kis munkálatok egyébként most is vannak, úgyhogy halad, csak lassan. Egyébként nézzünk meg most olyan projektet is majd Kelenföldön, rögtön a vasútállomás mellett, amit még nem mutattam, és nem is lehetett tudni, hogy mi épül ott, már belekezdtek abba is pár hónapja. A Bayer is belekezdett egy új projektbe, a Harmatligetbe itt a kerületbe, úgyhogy most azt is meg fogom majd nézni. Most először is megyek itt az Andor útra, ott a következő kereszteződés már az Andor út, és akkor ott is megnézzünk egy projektet, itt pedig láthatjátok ezt a 76 lakásos társasházat. Ott lesz a következő projektünk, az Andor liget, és egyébként az Andor az utca, és nem is út, csak hát olyan nagy széles, hogy útnak gondolnám. És itt látjátok, hogy új a járda, és egyébként elég sok helyen itt végig, mert ugye épült egy új alállomás, elektromos alállomás, itt az Andor utca végén, az Egér útnál, és egyik nézőmnek köszönhetem az információt, ő árult el egy korábbi videómban, hogy a Budaparton lévő kelenföldi alállomással kötik össze, és azért volt végig itt felszedve a járda, meg a Budafoki úton is, úgyhogy most már azzal végeztek, és akkor ezek szerint összekötötték az új alállomást. Budapartra most egyébként nem fogok menni, de majd augusztusban megnézzük ott a Budaparton, meg a Budafoki úton a projekteket. Májusban voltam ott legutóbb, de azóta már újabb projektek is indultak, úgyhogy augusztusban majd azokat is megmutatom. Tehát itt az Andor utca végén épül az Andor liget, már majdnem az Egér útnál, 141 új lakással, nagy belső közösségi terekkel, de egyébként kívülről is felújítja a környéket, és egy játszóteret is kialakítanak, ami bárki számára elérhető lesz, tehát az nem lesz elzárva. A++ energia besorolású épületek, hőszivattyúsak, szinte nulla energiaigényű lakások, és úgy látom 2 millió forint körüli négyzetméter árak vannak, de a weboldalukon ajánlatot kell kérni, úgyhogy csak az újotthon.hu-n láttam ezeket. Arrébb jöttem a Bartók Béla úthoz, illetve ez itt tulajdonképpen a Bogyó utca, egy nagyon rövid kis utca, hiszen ennyi az egész. Van ez a 10 emeletes panelház, és mögötte épül egy új lakópark,
aminek a végén egyébként már a déli körvasút van, ugye, amit szintén bővítenek, és majd a hónap végén várhatóan arról is lesz egy videó. Ennek semmi extra neve nincs, és árakat sem tudok, de ha minden igaz, 2 ütem épül, 140 lakás, 24 szállásegység, 4 iroda és 6 üzlet az első ütemben, míg a másodikban 119 lakás, 24 iroda és 2 üzlet. Minden mellé társul majd 423 parkoló is. Továbbá az önkormányzat egy orvosi rendelőt is ki fog alakítani az épület aljában. Itt a Bartók Béla úton, hát az építkezés előtt pedig van ez a CBA Prima, itt ezzel szerintem valamit csinálnak, mert eddig nem így nézett ki. És itt pedig egy nagyon szép parkfelújítás történt. Ha minden igaz, akkor a Bogyó utcai lakópark beruházója pénzbeli támogatást nyújtott ennek a parknak a felújításához. Na és itt vagyok már Kelenföldön, ahol nemrég épült fel ez a kollégium, ami itt mellettem van, és a túloldalon pedig már Kelenföld vasútállomás, itt látjátok a villamost. És itt volt egy üres telek, illetve hát néhány fa volt rajta, amit kivágtak. Alapvetően teljesen üres telek volt, és nézzétek meg, most 3 daruval dolgoznak, és már elkezdődött egy ideje a beruházás, hát látjátok, hogy nem ma kezdték. De egyőre csak találgattunk, hogy mi lesz itt, hát sejtettük, hogy valami társas ház, de most már végre kiderült, hogy 144 lakásos társas ház fog ide épülni. Hát ez itt jó helyen van azért, vasút, metró, villamos, buszok, minden van itt, még pláza is itt van a közelbe. Szeretem, ha ilyen helyeket építenek be, hiszen innen jó a közlekedés. Íme a projekt egy utcával hátrébről is, a Kelenföldi útról. Érdekes, hogy ez bezzeg út, és nem utca, pedig milyen kicsi. Megyek most már a Bayer beruházásához, amit van Gazdagrét túloldalán, csak itt még megálltam egy pillanatra, ez itt a Sasad-liget, ami nemrég épült fel teljesen, csak hogy itt is van egy kis építkezés. Itt jelenleg nem dolgoznak, és nem tudom, hogy befejezik-e, de hát azért remélem, egy szolgáltató épületet építenek ide fel. Hát április 30-ra kellett volna kész lennie, hát az már lehetetlen, de reméljük, hogy azért befejezik, mert eléggé megálltak itt a munkálatok. Átjöttem Gazdagrét túloldalára, itt van az új tanúszoda, amit nemrég épített a kormány, ott az a daru pedig már a harmadliget, hamarosan arról is beszélek, hiszen amiatt jöttem most ide, a Bayer új projektje. De itt szemben is láttok darukat, csak picit messzebb, az ott a Sasad Resort, amit a Kordia épít, és már áprilisban bemutattam azt is, hát ott elég sok minden épült már, de most is épül, például itt velem szemben meg kisebb családi házak, társasházak is épülnek, úgyhogy sok projekt van errefele is, és ha az áprilisi videót még nem láttátok, akkor azt nézzétek meg, de majd lesz úgyis új videóm augusztus vagy szeptemberben itt a Madárhegy környékéről. De most nézzük a Bayer projektjét, itt ez a 2 daru. Hát azt hittem, hogy közelebb lesz, de elég messze van, én most odáig nem fogok lemenni, de elmondom róla a tudnivalókat azért. Itt 270 lakást épít a Bayer, 4 emeletesek lesznek, és jövő év végén már át is fogják adni, hát ők ugye mindig elképesztő tempóban építkeznek, 7 épülettömb lesz. Ez nem lesz olyan olcsó, mint a Kincsem lakóparkjuk az Őrsezértere mellett. Na, innen jobban lehet látni, és egyébként 56 négyzetméter, 17 négyzetméteres erkélye 100 millióért érhető el. Nyilván azért ez nem olyan lakótelepszerű lesz, mint ami a Kincsem lakóparkot az Őrsvezértere mellett, itt nagy zöld területek lesznek, csak 4 emeletesek a házak, és igazi prémium minőségű lakások, legalábbis ezt írják. Itt 270 lakás épül, aminek többsége még elérhető. A mai videó pedig ennyi lett volna, remélem, hogy tetszett, ha igen, kérlek nyomjatok egy lájkot, és legközelebb majd jelentkezek újabb építkezésekről. Sziasztok!